A mi segítségünk jöjjön a mi Urunktól, aki önmagát adta a mi bűneinkért, hogy kimentsen minket e jelen való gonosz világból, Istennek, a mi atyánknak akarata szerint, akinek legyen dicsőség, örökkön örökké. Amen. Az úrvacsora szereztetési igéjét a Korintusiakhoz írott első levél 11. részének 23. és következő verseiből olvasom. Én az Úrtól vettem, amit át is adtam nektek, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, vette a kenyeret, hálát adva megtörte, és ezt mondta. Vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti értetek megtöltik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután vacsoráltak, és ezt mondta, e pohár az új szövetség az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e poharat, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljön. Azért, aki méltatlanul eszi az Úr kenyerét, vagy issza az Úr poharát, vétkezik az Úr teste és vére ellen. Vizsgálja meg azért az ember önmagát, és úgy egyék abból a kenyérből, és úgy igyék abból a pohárból. Mert aki úgy eszik és iszik, hogy nem becsüli meg az Úrnak testét, ítéletet eszik és iszik önmagának. Mielőtt bűnvalló imádsággal és hitvallással Isten elé járulunk, néhány lelkiismeret vizsgáló kérdésre válaszoljunk most is. A ma esti ige hirdetés során a mi atyánknak egy mondata különösen hangsúlyos lett a számunkra, bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. Úgyhogy tartsuk most magunk elé tükörül a mi atyánkot, és mindegyik kérésénél megállva magunkban csöndesen gondoljuk végig, mi az, amiért így az esztendő utolsó perceiben hálát adhatunk, mi az, amiért Isten bocsánatát kell kérnünk, mi az, amin feltétlenül szeretnénk változtatni. Így csöndesedjünk el, és mondok mindig néhány kérdést, és utána a csendben a magunkért mondjuk el Istennek. Jézus így kezdi ezt az imádságot, mi atyánk, aki a mennyekben vagy. Benne van ebben a megszólításban a kisgyermekek bizalma és a mindenható Isten előtti tisztelet. Bizalom és tisztelet Isten iránt. Ez jellemezte-e az elmúlt esztendőnket? Bizonyosak vagyunk-e abban, hogy Isten Jézusért nekünk is atyánk lett? Hogy Jézusért gyermekeivé fogadott. Milyen gyermeke voltam a mennyei atyának az idén? Vajon látván az emberek az én cselekedeteimet, dicsőítették-e a mennyei atyát, vagy esetleg miattam káromoltatott az ő szent neve a pogányok között? Szenteltessék meg a te neved, a név maga a személy. Hogyan gondolkoztunk mi Istenről, hogyan beszéltünk róla, és hogyan beszéltünk vele? Az ő szentsége előtti tisztelet, hódolat jellemzi-e a magatartásunkat? Kerestük-e őt az idén önmagáért, vagy csak az ajándékai kellettek? És előbbre haladtunk-e a megszentelődésben? A gondolkozásunk, a beszédünk,
a viselkedésünk olyan volt-e, hogy a Szent Istenre mutatott. Jöjjön el a te országod, ez azt jelenti, hogy Isten királyi uralmát kérjük és óhajtjuk. Csak ugyan az ő királyi uralma valósult meg az életünkben. Tudatosan alárendeltünk mindent az ő akaratának. Az időnk, a szabadidőnk, a kapcsolataink, az olvasmányaink, amit a képernyőn néztünk, a pénzbeosztásunk valóban úgy történt, hogy ő a király az életünkben. Legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Komoly szempont volt ez nekünk, hogy mindent az ő akarata szerint tegyünk. Sokszor nem viaskodott a mi akaratunk az övével. Nem az volt a vágyunk, hogy hagyja jóvá a miénket, és teljesedjék úgy, ahogy mi akarjuk. Ott van-e a szívünkben őszintén az, ahogyan Jézus a Gecsemáné kertben imádkozott. Mindazáltal ne úgy legyen, ahogy én akarom, hanem ahogy te. És így tudtuk-e elfogadni ennek az évnek a nehézségeit? Tehetetlen beletörődés volt, vagy pedig az a csöndes bizonyosság, hogy mind jó, amit Isten tészen. A mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma. Hálásak vagyunk-e a kenyérért? Elégedettek vagyunk-e azzal, amit Istentől kapunk? Komolyan vesszük-e, hogy nagy nyereség az Isten félelem megelégedéssel? Örömmel továbbadtuk-e azt, amit úgy bízott ránk, hogy közvetítsük másoknak? Nem vettük-e el másnak a kenyerét, az örömét, az idejét, az önbizalmát? Bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. Tudtunk-e őszintén bocsánatot kérni Istentől és azoktól, akiket megbántottunk? Tudtunk-e szívből megbocsátani? Készek vagyunk-e most őszintén megbocsátani azoknak, akik valamivel megkeserítettek az idén? Ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. El lehetette mondani ránk, hogy iszonyodtunk a gonosztól, és ragaszkodtunk a jóhoz. Hogy a kísértések idején még inkább ragaszkodtunk a mi Urunkhoz. Nem játszottunk-e sokszor a kísértéssel? Kétértelmű szavak, viccek, kihívó viselkedés, tudatos ködösítés, csúsztatások, semmit mondó sejtetés, mellébeszélés, vajon nem vádol-e bennünket? Hányszor lett a kísértésből bűn? Kapaszkodtunk-e abba a Jézusba, aki szintén megkísértetett hozzánk hasonlóan mindenben,
de soha nem lett belőle bűn. És a végén a szép hitvallás, tiéd az uralom, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Megnyugtat-e ez bennünket? Komolyan vesszük-e, hogy valóban Istené az uralom, és minden hatalom kizárólagos, egyedüli birtokosa ő? Mindenkinek csak egy időre ad valamennyi hatalmat. Tudjuk-e, hogy a hatalmasok fölött is ő ott van és uralkodik? Ad-e ez nekünk örömöt, reménységet? És tudatosan neki adtunk-e dicsőséget mindenért? Nem loptuk-e meg sokszor az ő dicsőségét? Dicsekedéssel vagy panaszkodással? És tudunk-e dicsőséget adni a miattunk és helyettünk is meghalt Jézusnak? Tudjuk-e itt a megterített asztalnál a mennyei seregekkel együtt vallani, méltó a megöletett bárány, hogy vegyen erőt, hatalmat, dicsőséget, tisztességet és áldást. Köszönjük Istenünk, hogy amit most bűnbánattal elmondtunk neked, te azt hallod, és köszönjük, hogy a te ígéretedbe fogózhatunk. Ha megvalljuk bűneinket, te hű és igaz vagy, és megbocsátod azokat, és megtisztítasz minket minden hamisságtól. Vágyik a mi szívünk erre, és áldunk téged ennek a lehetőségéért. Ajándékozz meg minket a bűnbánat komolysága után, a bűnbocsánat nagy örömével. Amen. Valljuk meg a mi hitünket, mondjuk el együtt az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Még három kérdésre válaszoljunk. Azt kérdezem először, hiszitek-e, valljátok-e, hogy ti magatokban mindenestől esendők és bűnösök vagytok, és ha Isten az ő kegyelmével meg nem könyörül rajtatok, elvesztek. Hiszitek-e, valljátok-e, hogy Istennek ez a kegyelme megjelent Jézus Krisztusban, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És végül ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy ezért a kegyelemért, hálaadással egész életeteket az Úrnak kívánjátok szentelni, szent lelke segítségével a bűnnel harcba szálltok, és az ő dicsőségére igyekeztek élni. Én is mindezt veletek együtt hiszem és vallom, ígérem és fogadom. És a ti bűnvallásotok és hitvallásotok után, ami Urunk Jézus Krisztus megbízásából, hirdetem néktek bűneiteknek bocsánatát és az örök életet, amit megad a mi Urunk mindazoknak,
akik ezt tőle bűnbánattal kérik, és hittel elfogadják. Mert Jézus Krisztusnak, az Isten fiának vére megtisztít minket minden bűntől. Amen. Akik így előkészültünk, járuljunk a Szent Asztalhoz alázatos szívvel és szép rendben. Természetesen nem kötelező idejönni, aki nem akar úrvacsorázni, nyugodtan maradjon a helyén. Mindannyiunknak van lehetőségünk ebben a csendben Isten elé járulni, és a magunk imádságát még folytatni, és neki elmondani. Legyen áldott Isten, hogy vendégei lehettünk az ő asztalának, és ott lehet a szívünkben az a bizonyosság, hogy ő bűnbocsátó és kegyelmes Isten. Mielőtt ezért imádságban is hálát adunk, hallgassuk meg az igének a bátorítását. Semmi miatt ne aggódjatok, hanem imádságotokban és könyörgéstekben minden alkalommal hálaadással tárjátok fel kívánságaitokat az Istennek. És az Isten békessége, amely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Örüljetek az Úrban mindenkor, ismét mondom, örüljetek. A ti szelídségetek legyen ismert minden ember előtt, az Úr közel. Imádkozzunk. Áldjad én lelkem az Urat, és egész bensőm az ő szent nevét. Áldjad én lelkem az Urat, és el ne felejtsd, mennyi jót tett veled. Köszönjük, hogy a te ajándékoddal kezdhetjük ezt az új esztendőt. Köszönjük, hogy téged dicsőíthetünk, örökké való mindenható szent Isten, és a te nagy nevedet hívhatjuk segítségül. Köszönjük, hogy miközben tudatában vagyunk a magunk erőtlenségének, egészen bizonyosak lehetünk abban is, hogy neked viszont minden lehetséges, az is, ami az embereknél lehetetlen. Áldunk azért, mert nem feddődsz minduntalan, és nem tartod meg haragodat örökké. Köszönjük, hogy Jézussal nézel, és rajtunk könyörülsz. Köszönjük, hogy ebben az évben is ugyanaz maradsz, akinek eddig megismertünk. Segíts, hogy sokkal jobban megismerjünk, és elismerjünk téged. Legyen a te igéd egész esztendőn át, ami útunk világossága. Taníts minket sokkal egyszerűbben és mélyebben imádkozni. A te szent lelked tegye könnyűvé nekünk akaratodnak való engedelmességet. Kérünk téged, hogy valóban a te akaratod legyen meg a mi életünkben, és taníts minket a te akaratodat teljesítenünk, mert te vagy Istenünk. Köszönjük azt a lelki tisztaságot, amivel most megajándékoztál. Segíts, Urunk, hogy a magunk bűneivel valóban harcba szálljunk. De tudjuk, hogy küzd értünk a hős vezér, kit Isten rendelt mellénk. Egyedül te rád nézünk, megváltó Urunk Jézus Krisztus, és tőled kérjük és várjuk a győzelmet. Kérünk, hogy legyen kedves előtted a mi szívünkben levő személyes hálaadásunk és könyörgésünk is, és hallgass meg a mi közös imádságunkat is, jobban, mint ahogy azt hinni tudjuk. Amen. Mondjuk el az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma,
és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Azt olvassuk a 32. Zsoltárban, hogy boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít, és akinek a lelkében családság nincsen. Ilyen értelemben is kívánok mindenkinek boldog új esztendőt, amiben valóban valami új is elkezdődik, vagy amit Isten elkezdett az életünkben, abban tudunk növekedni, fejlődni, előbben lépni. Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő arcát te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő arcát te rajtad, és adjon néked békességet. Amen.